Iyengar jóga órán vagyunk, ez az irányzat Iyengar indiai jógamester tanítására épül, aki ma is él, tavaly ünnepelte 95. születésnapját. Kitűnő egészségnek örvend, és a mai napig is dolgozik, tanít, gyakorol, könyvet ír. Abban különbözik ez a metódus a jóga többi metódusától, hogy rendkívül precíz, viszonylag meghatározott időkben, ami a gyakorlottságnak megfelelően kibővül. Rendkívül fontos hangsúly van a fejjel lefelé pózokon. 12 éve jogázom, jogaoktató vagyok én is, és azért tetszett meg a jogoktatás. Én előtte fitness oktatóként dolgoztam, és nem éreztem elég precíznek, elég kifinomultnak a fitnesszt, és ezért kezdtem, hogy saját magamat fejleszem, saját magamat belülről megértsem. Amikor megérkezem, akkor fáradt vagyok, stresszes a napom a munkám miatt, és amikor elmegyek, akkor egy kicsit az agyam lenyugszik, és erősnek érzem magam. Emeld fel a mákast, nyújts ki a két karodat, belégzés és kilégzésre menj oldalra, és engedd el a lábszára. Mindenre jó. Kezdve a fizikai testtől, a belső szervek egyensúlyának létrehozásán át, a stabil psziché létrehozása, a csendes idegrendszer, a nyugodt idegrendszer, a stressztűrő képessége az embernek rohamosan megnő. Nagyon szeretem, de nekem is elég stresszes a szakma. Feszültség, színész vagyok, szabadúszó. Nagyon sokat szinkronizálok, és hát mindenféleképpen kikapcsol, átmozgat, csípőfájós, térfájós vagyok, és amióta csinálom, azóta ezek a tünetek megszűntek. Emeld fel a két kart, húzd le tesszene, hajlít a láb, sarkodon marad a súly, nézd előre, följebb a törzs, innen uttanáztanak. Nagyon tud segíteni a mindennapi életben, és nem csak a jóga órán. Ahogy megtanulok jönni az ászanákban, ugyanezt a figyelmet, koncentrálást tudom beépíteni a saját életemben, az élethelyzetekbe. Azért kezdtem el jogázni, mert egy Judik kerület, Jurány utca 1-3 szám alatt, ahol a fiatalokat és időseket egyaránt várnak.